Sziasztok! Üdvözlet titeket újra a csatornámon, és ma itt van velem Fruzsi, a Sokornős, a legjobb barátnőm is. Ma egy ilyen, hát ez mi kihívás, nem egy olyan versenyt fogunk megcsinálni. Itt van a kezünkben 3 ilyen kis rút, ilyen csokis rút, és akkor ki eszi meg a leghamarabb. Hát nem tudom, én félek, hogy hányni fogok. Szerintem én is. Igen, mert direkt csak keveset választottunk ki, mert én már azt hiszem 2-től behánynék. Én meg 1-től. Hát úgyhogy nem tudom. Félek. Na jó, szerintem kezdjük is el, mehet. Fú. Várjál még. Na? Várjál. Hozunk egy vezet. Hogy egy labort. Nekem még az is kevés lenne. Hát kb. Na figyelj, 3. Na. De legyél benne te is. 3, 2, 1. Én fogok fájni. Meg meg elvettem meg. Ajaj volt. Na. Varra. Ajaj. Én már nem bírom. Hülyes. Na, hajjál meg. Mi van? Vettem. Hát most nyert. Csak nem hagytál be. Ajaj. Most nyert. És majdnem legyőzte, megint hiányzott csak. Most már csak Mihálynuk el lesz. Hát, és legyőzött, nézzétek meg. Annyi lett van ez a kis videó. Ha szeretnétek még látni Fruzsit, akkor írjátok meg, amiben mit csináljak vele. És akkor megcsinálom. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok! Találkozunk a következő videóban.